Szóval, Marinette vagyok. Egy átlagos életet élő, átlagos lány. De van bennem valami rendkívüli, amiről senki sem tud. Az még titok. Ravaszdi. Pompás illata van, Mrs. Cesar. Szólíts csak Marlénának, Marinette. Csak szólj majd, hogy ízlik-e a kalámbom, jó? Trix, bújj el! Aliá, mondtam, hogy titokban kell tartanod Trixet. Igazán? Miért lenne olyan fene nagy titok, kis Katica? Katica? Miért szólítasz Katicának? Tudod, én csak Marinette vagyok, átlagos lány, aki a barátnőd. Marinette, mindenki tudja, hogy te vagy Katica. Igen, és mi te oktattál ki minket, hogy blablabla, fő a titkos személyazonosság, blablabla, különben nem adom oda a talizmánt. Én sokkal jobb Katica lettem volna. Akkor nevetséges, hogy téged választottak őrzőnek. Aliá, Chloe, meg mit keres nálatok? Pont jókor, árnyszárnyú. Hálával tartozom neked, amiért felfedted Katica kilétét, Aliá. Végre megszerezhettem a talizmános ládát. Aliá, nem ez lehetetlen. Kiki, fölkezett el! Mondtam, hogy ne bízz Aliában, Marinette. Nézd a jó oldalát, drága. Most, hogy nincs több titok, végre elvehetlek. Ez rémálom. Véget vethetsz neki, csupán át kell adnod a talizmánodat. Igen, az, aki lepasszol engem Aliának. Tiki, bolond vagyok, hogy Aliának adtam a róka talizmánt. Mi az? Miről beszélsz, Marina? Rettenetes rémálmom volt. Aliá mindenkinek elmondta a titkomat, és halálzaj megszerezte a ládátokat. Csak egy rossz álom volt. Aliá hűséges barát sosem árulna el minket. Nem Aliától félünk, hanem Trixtől, aki nem bír magával, ha szabadon van. A Loch Nessi szörnyhúzása azért egész muris volt. Nem álom volt, hanem profécia. Vissza kell vennem Aliától a talizmánt. Marinette, várj! Marinette, mindjárt ebédidő van, és te még... A pizsamámban vagyok, igen, tudom, de el kell mennem Aliához. Nála felejtettem valamit. Ez nem igaz. Hova tűnhetett? Nora! Ha én találom meg, akkor Izibe Péppé lapítom. Aki előbb találja meg, az lapítja szét. Igen! Nem hiszem el. Csak úgy eltűnik, mintha átsiklana a falakon. Mindenkinek elmondtad? Úristen, Aliá! Muszáj volt, mert meglépett. Képzeld, mi történne, ha valaki véletlenül meglátja, vagy megtalál szökni. Elvesztetted? Igen, és? Ez bárkivel megtörténhet. Kioktatás helyett segíts megkeresni. Egyél velünk, Marinette. Kalambot készítettem, remélem, hogy ízleni fog. Befejezhetitek a keresést. Marinette megtalálta Hannibalt. Úgy tűnik, hogy meggyógyultak a lábai. Holnap visszaviszem az állatkertbe. Kijöhetek végre! Ennyire betolni egy icipici póktól, ez nagyon gázpehely, súlyukám! Én nem is tojtam be, csak arra vigyáztam, nehogy Hannibal lehúzza magát a vécén. Marinette, miért vagy pizsiben? A kérdés jó, Csajci. Van valami spéci oka a látogatásodnak? Nem, nincs semmi olyasmi. Viszont úgy örülök, hogy meglett a tarantula, akkora megkönnyebbülés, hogy nem valami más veszett el. Örülök, hogy megkönnyebbültél. De amúgy, ha valaki rám bíz valami fontosat, vigyázok rá. Na csak ki beszél? Elvégre te vesztetted el Hannibalt. Beszédem van veled. Bocs, Nino. Ez csak kettőnkre tartozik. Tényleg, mintha valóságos lett volna. Csak egy rémálom volt, Marinette. Mindenki tudta, hogy én vagyok. Tudod, hogy ki, ugye? Nyugavér, csigalom! Jól van, tudjuk, hogy Ánszárnyú ismeri az új hősök kilétét. Azt is tudja, hogy te vagy Rénárú, sőt, talán azt is, hogy neked adtam a talizmát. És érte fog jönni. Sem Ánszárnyú, sem senki más nem fogja megtudni. Macska sem tudhatja meg. Más ezt nem fogja látni. És hála a legjobb barintól kapott táskának, Trix is állandóan velem lehet titokban. Trix! Ugye tartózkodsz majd az olyanoktól, hogy poénból megmutatod magad Aliá családjának? Csendes és ravasz vagyok, mint a sivatagi róka.
Mondtam, hogy feleslegesen aggódsz. Igazad volt, köszönöm. Bíz bennem és magadban. Nem hoztál rossz döntést, ami... Ah, ez nem igaz. Család! Mindenki süket rajtam kívül. Mi van? Mindenki elmenekült? Tök nem vicces. Haló? Réna Rúzs, árnyszárnyú szól hozzá. Marinette! Alia! Marinette, ne! Alia, légy óvados! Mi bajod van, Nino? Nem mondod, hogy tényleg ennyire összezuhantál, amiért nem engedtelek be a szobámba? Nem Nino vagyok. Én Kömböc Gólem vagyok. Nino is a családoddal van. Fent az égen! Ne közelíts felém az őrös lábaiddal! Nagy talány, hogy mit eszik a húgom egy ilyen bagetten. Gondolom, ráébredtél, hogy engedelmeskedned kell nekem, ha épségben vissza akarod kapni őket. Na és mit akarsz, árnyszárnyú? Csupán annyit, hogy áruld el Katicát! Ez rosszabb, mint a rémálom, és nem változhatok át mindenki szeme előtt. Alia majd kitalál valamit, ezért bízta rájt a lizmát. Tudhatnom kell vele, hogy Gömböc valószínűleg egy gólem, és hogy mindenképp szólnia kell macskának, nehogy elpusztítsa. Mert akkor kidurranhatnak a buborékok, mi meg elindulunk lefelé. Ne! Attól tartok, hogy a továbbiakban csak velem és a gólememmel kommunikálhatsz, Alia Cezár. Miért nem válaszolt még? Ó, bakker! Bíz Aliában, eddig még sosem hagyott cserben! Jól mondod, és fekete macska is mindjárt megérkezik. A buborékok már 5 perce lebegnek odafent, és a hőseink egyelőre sehol, igaz, Clara? Ez a sajt még nem elég folyékony. Így igaz, de gonosz tevő sincs. Viszont a buborékok pontosan olyanok, amelyeket a gömböc használt. Ám az egyikben maga Nino Lahif is ott van, aki annak idején gömböccé változott. Maradjatok távol, Clara, amíg Katica és fekete macska nem intézkedett. Nino, Marinette! Plegg, mire visszajövünk a buliból, talán a sajt is beérik. Plegg, karmokat ki! Jól figyelj! Katica perceken belül megérkezik, és mivel a te családodról van szó, alig hanem a segítségedet fogja kérni, és átadja a róka talizmányát. Te átveszed, a gömböc gólem pedig abban a pillanatban fogságba ejti Katicát. Macska ki fogja szabadítani? Ne fogja, hiszen nem is tudja, hogy elkapták. Ugyanis a talizmánoddal megidézed majd Réna Rúzs és Katica hasonmásait, amivel eltereled fekete macska figyelmét. Ügyes légy, hogy ne vegye észre a gólemet, csak ha már túl késő. Aztán te is átadod a talizmánodat. Akkor és csak is akkor, amikor mindhárom talizmán nálam lesz, fogja majd a gólem visszaadni a családodat. Nem ajánlom, hogy trükköz vagy átverj, mert az első gyanús jelre a világűrben repítem a buborékokat, ahonnan semmilyen szuperhős nem hozza vissza őket. Szóval a helyedben mindent megtennék, hogy Katica ne sokat késlekedjen, de a te döntésed. Húznunk kell az időt. Hú, Alia még szabad, és majd megment minket. Látod, hogy jó ötlet volt bízni benne. Köszi, Tiki. Katica, gyere ide és segíts! Most mit csinál? Katica, kérlek, gyere és segíts! Katica! Muszáj lesz átváltoznom, kérlek, majd a nyúltalizmánnal visszamegyek az időben, és... Nem, az időutazás mindig bekavar. De ha meg nem változom át, akkor nem férek hozzá a talizmánokhoz. Egyet kivéve... Keres egy új Katicát, Tiki! Nem tudok átjutni a buborékon, Marinette. Akkor csak macskában reménykedhetünk. Nem látom a csatlóst. Vigyázz, úrnőm! Az az érzésem, hogy valaki csapdába akar csalni téged. Várlak! Ho-ho! Katica! Készülj, Trix! Ki kell szabadítanunk Marinette-t, különben mind rápacsálunk. Gömböt gólem, ki kell mennem a mosdóba. Majd később! Majd később! Nem viccelek, ez nem várhat. Biztos a stressz teszi, és kínos lenne, ha Katica így látna. Ne feledd, hogy mit mondtam neked a trükközésről! Az első jelre felküldöm őket az űrbe! Milyen trükkel próbálkoznék a talizmán nélkül? Csak a mosdóba akarok ki... Cserre fel! Téli bárki!
Gömböc gólem, mit csinál? De nem látom. Fél perced van. Egy. Kettő. Három. Kioldás. Öt. Csellek. Van terved? Aha, ezek ketten nem tudják, hogy a talizmán már nálam van. Ezért most elhitetem velük, hogy minden úgy történik, ahogy szeretnék. Bedobsz majd egy kamukaticát? Igen, de előbb fekete macskának kell szólnom, hogy nehogy bezavarjon. Trix, cserre fel! Réna? Katica ott van? Igen, megkért, hogy szóljak, hogy kész van a terv. Zsír, mit csináljak? Bocs, de ez egy kétszereplős terv. Mi az, hogy kétszereplős terv? Mármint te és ő? Na és én? Ne haragudj, de ebben a tervben a helyeden kell maradnod, és várnod a parancsot. Add Katicát, Réna. Tőle akarom ezt hallani. Hát, én adnám, de neki is rengeteg a dolga. Ja, igen, ha belefutsz gömböcbe, nem szabad őt megcirógatnod a macskajajjal, mert az egy ólem. Tessék? Bocs, mennem kell, várj, amíg küldjük az utasításokat. Déli van. Kétszereplős terv? Amelyből ráadásul ki vagyok rekesztve? Na nem! A Katica varázslat majd a falat is helyrehozza. És hol van Réna Rúzs? Maradjak itt. Mi vagyok én, díszőrség? Réna Rúzs akcióba lépett. Tudtam, hogy ő nem hagy cserben. Jaj, macska! Ne! Mi a baj? Ha macska hozzáér a Réna déli bábjához, a szerte fog foszlani. Figyelmeztetnem kell őt. Különben az egész terv lelepleződik. Na, meg is jött. Igyekez, Katica, már közelek. Látod? Én nem trükközöm. Csak ne feledd, hogy mi vár a családodra, hogyha nem követed a tervet. Elsőre is felfogtam. Gömböc gólem, várd meg, hogy átadja a Réna Rúzsnak a talizmánt. Csak azután kapd el. Fekete macska, innen! Marinette Düpencseng? Ott kell maradnod, ahol vagy. Jaj, már te is! Ma mindenkitől azt hallom, hogy üljek és malmozzak. Réna Rúzs körmön font tervet eszel ki gömböc félreállítására, aki egy gólem, és bekavarsz neki, ha odamész. És ezt honnan tudod? Hát kérlek, onnan tudom, hogy végig ide fent lebegtem, és mindent láttam, ami történt. Mondhatni páholyból nézhettem. Mi történt? A gömböc buborékba zárta a családomat. Mi történt? A gömböc buborékba zárta a családomat. De téged nem? Nem, mert már eltűnt, mire hazaértem. Ez furcsa. Logikusabb lett volna rá kényszerítenie, hogy elárulj engem. De én sohasem árulnálak el téged. Álnyszárnyú azért támadta meg a családodat, mert szuperhős lettél. Ezért soha többé nem adhatom oda neked a rókatalizmánt. Nem! Nem erről volt szó! Elkapjam Katicát? Nem! Most még várj! Megtiszteltetés volt együtt harcolni veled. Ne aggódj! Keressek egy másik hőst, és neki egy új, még erősebb talizmánt adok, hogy megmentsük a családodat. Köszönjük, Katica! Ez az új és még erősebb talizmán határozottan felkeltette az érdeklődésemet. Gyerünk utána! Az illúzió érintésre szerte foszlik, és rájönnek, hogy ez egy csapda. Mennem kell. Akkor menj! Ne aggódj! Az igazi Katicával együtt ellátjuk a bajukat. Abban biztos vagyok, de még hogy. Mi van, Gömbi? Settenkedsz Katica után? A fásos macska elszúrja a tervemet. Katica nem szökhet meg, ma nem! Álnyszárnyú, az igazi!
túl. Ne! Akkor sem jársz túl az eszemen, Katica! Csellet után! De nincs veszve minden. Fekete macska, vigyázz! Bocs. Ez a macskához szívósabb tetvec kell. Macska jaj! Vesztettél, fekete macska! Azt csak hiszed! Katicát még nem győzted le! És Réna Rúzs sem. Ha? Ettől a pillanattól kezdve Réna Rúzs nem kerülhet szem elé. Ányszárnyú nem tudhatja, hogy a talizmánt még használja valaki. Na, ez már igazi ravasság kell! Trix, cserre fel! Készülj, Marinette! Ő nagyságának mindjárt jelenése lesz. Délibá! Most mi történt? Alia ide ricsentett egy kamu buborékot, benne egy kamu marinettel, amivel eltakarja az igazit. Kintről semmit sem lehet látni. Remek, Csel! Tiki, pöttyöket fel! Katica nem fog belesétálni a csapdába. Csendet kérek! Majd befogom, amikor jónak látom! Most kerítsünk sort Katica elfogására! Cserélj a karizmát! A pohár lehet a megszállt eszköz, amivel vezéli a gólemet. Tiki! Káki! Egyesülj! Jobb, ha előjössz, Katica! Macskával együtt vesztettetek! Nem várok tovább! A fogjaimat felküldöm az űrbe! 3, 2, 1! Jó utat! Katica, segíts! Jobb, ha sietsz, mert még elszállnak! Ketyeg az óra, Katica! Ideje lenne előrántani ezt a kétszereplős tervet, úrnőm! Mindent nem tudunk megszerezni. Előbb a gólemet irányító eszköz kell. Szökej! Katica! Nem! Most Katica! Gömbösz, gólem! Hozd vissza a buborékokat és engedd el a foglyokat! Parancsodra! Magukat azért elfelejtettél. Ez a gólem az enyém! Gömbösz, gólem! Nincs rá szükségem! Támasz! Ne! A gondjaira bízom, jó uram. Hová tűnt Ányszárnyú? Megérezte a bajszagot és lelépett. A csodába, ma elkaphattuk volna. Tudod, én meg attól féltem, hogy macskának annyi. De ti ketten megoldottátok. Szép volt. Úgy látom, kell még ide valami. Egy perc és jövök. Nagyon ott voltál, Réna Rúzs. Mondtam, ha rám bíznak valami fontosat, én vigyázok rá. Igazad van, jobban meg kellett volna bíznom a döntésemben. Csellet udvar. Hm.
Csodálatos kapitabogár! Ez az! Pöttyöket le! Igazából nem is félek a pohárból. Kimondattad Katicával, hogy soha többé nem adja át neked a rókatalizmánt? Aha. Hogy akkor többet ne is keresse nálad. Viszlát, réválom! Ravasz csaj vagyok, nem? Mint a róka. Ízig-bérig szuperhős. A legjobbtól tanultam, Pegica. Szép volt! Hát Katica sosem hibázik. Ne add fel. Mindenki követel hibát. Egy nap Katica is pórul jár. És azon a napon valóra válik a kívánságot.